Sok szeretettel köszöntenék ismételten újra mindenkit. Mai adásban ismételten egy gokartpályát mutatnék be. Ez egy olyan pálya, amelyen én már korábban mentem, és az volt számomra az első alkalom ezen a pályán, és nagyon jó benyomást tett rám akkor ez a pálya. Ez mostanára ez a benyomás ez kicsit megváltozott, el is fogom mondani, hogy miért. Ez a pálya pedig nem más, mint a Kart Arena Pécsett. Szóval hát miközben itt a pályának a bemutatkozó videóját látjátok, elmondanék néhány információt a pályáról. Helyszínét tekintve a pálya az Pécsen, a Tüskeréti út 36 szám alatt található, tehát ott az üzemi, vagyis az ipari parknak ott a szállítócsövei mellett, onnan lehet a Google-on a legkönnyebben megtalálni egyébként magát a pályát, de nyilván beütitek, hogy Kart Arena Pécs, akkor is ki fogja dobni. De egyébként tehát például nálam a műholdképen maga a pálya nem jelenik meg. A pálya az 2007-ben került megalapításra, ez egy óramutató járásával ellentétes pálya, hosszát tekintve, amely a nyomvonaltól függ, tehát ez 299 és 503 méter között változik, legalábbis a honlapjuk leírása szerint. A leghosszabb nyomvonalukon, amikor valamennyi részét kihasználják a pályának, akkor 9 balkanyar és 5 jobb kanyar található rajta. Most én, amit be fogok mutatni, az a második leghosszabb verziója a pályának, előtte pedig azt hiszem talán a legrövidebb, 4 verziója van a nyomvonalnak, és előtte hát vagy a legrövidebben, vagy az annál egyel hosszabban mentem elsőre, az számomra egy kicsit élvezetesebb volt. Az útburkolat minősége az, én azt mondom, hogy kifogástalan, kiválónak mondható, sőt, talán még azt is mondhatnám, hogy hülye biztos maga a pálya. Fel vannak festve minden egyes nyomvonalhoz az ideális évek, azok a sávok, amelyen belül a féktáv van, nyilván ez súlytól, képességektől, tehát sok mindentől függ, az odaérkezésnek a tempójától is, hogy hol kell fékezni, stb. De az a sáv, ahol fékezni kell, az is föl van festve. Sőt, én azt mondom, de igazodási pontnak is lehet használni. Egyébként néha egyébként zavaró. Tehát amikor olyan irányba megy nyomvonal, ami belevezet egy gumifalba, mert mondjuk az a pálya nyomvonal nincs használva, az tud megtévesztő lenni. Tehát aki csak mondjuk azt próbálja követni, a felfestett nyomvonalat, azt könnyen becsaphatja. Lehetőség van a pályán időpontot foglalni, 4 óránként vannak megadva az időpontok, attól függően, hogy hány perces etapokat szeretnénk menni, ez mind attól függ. Amennyiben többet szeretnénk, mondjuk egy 3x8 perces etapot szeretnénk, akkor 3 alkalmat kell lefoglalni, de egyébként oda lehet menni foglalás nélkül is, csak akkor úgy fogják az embert besorolni futamra, tehát hogyha mondjuk az időpontok tele vannak, abban az esetben ugye a miénk, ha nem foglalunk időpontot, akkor tolódik. Egyszerre 5 gokart tartózkodhat a pályán, legalábbis az időpont foglaló szerint. Így ha ez az 5 hely telítve van és úgy érkezünk oda, akkor nyilvánvalóan addig kell várnunk, amíg nem lesz elegendő szabad hely arra, hogy mi is sorra tudjunk kerülni. A pályán használt gépek azok Sodi SR4-esek, 200 köbcentisek, a honlap említ 270-eseket is, azonban azt legutóbb, tehát a mostani alkalommal nem lehetett használni. Emlékeim szerint korábban, amikor mentem a pályán, ez 2020-ban volt, ha jól emlékszem, akkor még voltak 270-esek is. Az árakat tekintve 8 perces futam, egy darab 8 perces futam az 4000 forint fejenként, egy 12 perces etap az 6000 forint fejenként, 3x8 perc pedig 10.500 forint fejenként. Amennyiben váltunk ki klubtagsági kártyát a pályára, ami 1 év időtartamra vonatkozik, és 5000 forintba kerül, majd évente a megújítása vagy hosszabbítás az 2000 forintba kerül, abban az esetben
az etapoknak az árából kedvezményt kapunk, ez átlagosan 500 forint, kivéve a 3x8 perces csomagot, ott 1000 forintot, tehát 10.500 helyett 9500 forintért tudunk gokartozni. És hát most nézzük meg, hogy milyen is maga a pálya. Hát itt hajtunk ki első alkalommal a pályára, egy ismerősömmel együtt voltam a pályán, illetve 3 másik személlyel. Itt mindenkit együtt felengednek, tehát bérgokartozni a pályára, tehát ugyanúgy előfordulhat, hogy kisgyerekek vannak a pályán, főleg így szezonban, legalábbis így nyári időszakban. Az látható szerintem, amit már említettem, hogy az aszfalt minősége az egészen kiváló, illetve az is látszik, hogy a fékpontok, féksávok, vagy azok a sávok, amelyekből fékezni kell, illetve az ideális ív, az fel van festve a pályára. És hát itt a leghosszabb úgymond egyenes szakasza a pályának, amelyet 2 darab baltörés követ, és innen érkezünk a legnagyobb sebességgel egy balos visszafordítóba, majd egy jobbos visszafordítóba. Ezt követi ismételten egy balos visszafordító, csak a változatosság kedvéért, és egy körülbelül derékszögű kanyar jobbra, majd egy jobbos-balos sikán, ez itt lejt egy picit lefelé, ez ad neki egy kis ízt, úgymond, majd körbe is értünk a pályán. És hát ami mindjárt a legelején érezhető volt a számomra a gokartok kapcsán, ugye mondtam, hogy ez a pálya rám nagyon jó benyomást tett az első alkalommal, amikor voltunk. Hát ez a jelen alkalommal sajnos nem volt így, sőt inkább egy negatív tapasztalatnak mondanám, tehát nem a pálya minősége, vagy a minősége az, ami negatívan hatott rám, inkább az, hogy csak 200 köbcentus gépek voltak elérhetőek. Én úgy emlékszem, legalábbis érzésre, nagyobb teljesítményű gépek voltak korábban, tehát említettem, hogy a weboldaluk az említ 270-es gépeket is, azokat nem lehetett most használni. Nyilván ez egy ilyen dolog. Én ugye viszonylag nagyobb súlyú is vagyok, tehát én a 200 köbcentus gépekkel nem tudok olyan gyorsan menni. Szerintem egyébként át lettek ezek áttételezve ez a hosszabb nyomvonalhoz, nagyobb sebességre, de hát ugye ezzel a súlyjal, ami nekem van, tehát az 90 kg, nem egy eszeveszett nagy, de már nem is megy úgy, mintha mondjuk 70 kg lennék, tehát így nem is volt akkora élmény. Kicsit számomra ez a 3 egymást követő visszafordító kanyar, ez egy picit unalmassá teszi egyébként a pályát, tehát itt ez a második visszafordító, ez nem mondanám, hogy túlzottan nagy kihívás az első után, mivel hogy az elsőben meglassulunk, tehát a legnagyobb sebességünkről meglassulunk annyira, hogy nem tudunk olyan szintre fölgyorsulni, hogy komoly gondot jelentsen a második, tehát a jobbos visszafordítónak a bevétele. Talán egy nagyon pici gázelvétel, de az is szerintem azért van, amit mondtam is, hogy nekem a súlyom miatt bele kell emeljek a gázba, azért, hogy ne törjön ki a gokartnak a feneke. De egyébként szerintem egy könnyebb felhasználó az teligázon is be tud fordulni ebbe a kanyarba. És hát lényegében ennyi lett volna a pályának a bemutatása. Nézzük meg azt, hogy milyen lett a leggyorsabb köröm ezen a pályán.
Tehát ez lett volna a leggyorsabb kör, legalábbis amit nekem sikerült teljesítenem. A pályacsúcs az 31,881 ezred másodperc, ehhez képest az én legjobb köröm az 33,916 másodperc. Hát látható, hogy van egy jó erős, több mint 2 másodperces differencia. Ebből én úgy gondolom, hogy 2 70-es gokartokkal azért egy másodpercet bőven le lehetne faragni. Nem tudom egyébként azt, hogy a legjobb köridőt azt mivel futották. Ha 200 köbcentis gokarttal futották, akkor nyilvánvalóan nem igazán állja meg a gondolatmenetem, tehát akkor a 270-essel is az, aki ezt a kört megfutotta, ezt a legjobb kört megfutotta, lényegesen jobb időt tud menni. És hát miután megnéztük így a leggyorsabb kört, legyen egy kis összegzés a pályáról. Pozitívumait tekintve a pályának, tehát el lehet mondani azt, hogy nagyon ügyelnek a biztonságra, tehát ha valaki lassabb versenyző mögé kerül, ezt elfelejtettem ott az elején mondani, tehát akkor kékzászlóznak, ezt az elején el is magyarázzák az összes zászlószabályt mindenkinek. Tehát kékzászlóznak, köteleznek rá, vagy kötelezik rá a gyengébet, hogy engedje el a gyorsabbat, ami még a pozitívumok közé sorolható, az az aszfaltnak a minőséget tényleg makulátlan, amit oda tettek. De nem csak az aszfalt, tehát maga látszik, hogy a pálya infrastruktúra minden, tehát a gumifal szépen lefestve, illetve egybefüggő jó minőség, nincsen szétesve, tehát minőségre nem lehet panasz, illetve a gokartoknak is az állapota az patika jellegű. Én azt kell mondjam, tehát ami negatívum, és ami most egy kicsit csalódást okozott nekem, legalábbis az a gokartoknak a teljesítménye. Nyilván azért, mert tehát az első benyomás alapján én többet vártam a pályától, de én úgy gondolom, hogy ez a gokartok teljesítménye miatt van így. Ennyi lett volna tehát ez a mai kis bemutató. Ha érdekel titeket a pálya, akkor az elérhetőségeiket ott a leírásban megtaláljátok, és ha pedig voltatok itt, és nektek más a véleményetek, vagy ugyanezt tapasztaltátok, kérletek, osszátok meg velem kommentben. Ha tetszett a videó, akkor egy lájkkal támogassatok, kérlek titeket. És köszönöm szépen ismételten a megtisztelő figyelmeteket. Következő alkalommal ismételten találkozunk. Szép hétvégét kívánok. Sziasztok!